egy áram, egy jel. A zenehez kell, hogy ne veszünk el, hogy mégsem adjuk fel. Mert a jó, az csak szó, olyan, ami sokszor változó. De egy ismerős hang az megvolt, már is érzed, hogy védve vagy, a dal egy biztos hely. Zene az kell, hogy körülölel, és nem veszünk majd el. Ha van elég szív, ha sokat segít, már úgysem hagyjuk fel. Köszönjük velem, bölös és sok fajtán, de úgy él mindenki álmodik. Akkor nem csinál majd nyomig, emberek volnánk. Van, aki csak néz, és van, aki beszél, és van, aki segít, hogyha kimerülünk él. Mert mindenki erős, és életre való, de van, aki csak álma, és sose volt jó. Ami fontos, az, hogy úgy legyen, az, hogy mindenki másmilyen. A zene is csak ettől igaz, a dal csak így lesz szép. Itt mindenki tudós, meg mindenki vidám, és van, aki majd játszik, és sosem nő fel. De van, aki majd ír, és lesz, aki zenél, és van, aki majd bátran és okosan él. Ami fontos, az, hogy úgy legyen, az, hogy mindenki másmilyen. A zene is csak ettől igaz, a dal csak így lesz szép. Köszönjük szépen! Csak egy gyors mondatot, Szofi, szerintem belőled zseniális színpadi ember lesz. Ádám szerintem belőled pedig iszonyatosan jó apuka. De komolyan, reálisan komolyan mondom, és meghatódtam. Annyira, hogy nem akarunk túl hype-olni téged, mert nem róla szól a verseny most éppen, de a jövőre vagy kíváncsi leszek, a 10-en egyébként mi történik, de hogy ennyire érzékenyen, ennyire finoman lenni a színpadon ezzel a Pilinkó művésznővel, meghatódott. Kemény csajám amúgy. Elhiszem, látom, de hát azért csak sikerült megoldani valahogy. Köszönjük szépen. Csak azt a picit hadd mondjam el, amit már az előző, a szólóprodukciónál is felírtam itt Szofinak, hogy idejében idézően, hogy hangszer. Hát olyan vagy, mint egy kis hangszer valóban, és beleilleszkedsz a zene szövetébe, és abban egy hangszer te vagy, aki beszél is, és nagyon szép szövegeket énekel neki. Azért szólok most felétek, és elnézést, hogy háttal a szereplőknek, mert én ezért jöttem el ma. Amikor azt mondtam az első duettnél, hogy anti-duett, biztos emlékeztek rá, furcsa is ez a szó, nem is szeretem használni, nem is szoktam. Ez, ami itt mögöttem most megtörtént, ezt hívják duettnek. Tök mindegy, hogy milyen korosztály énekel egymásnak.
fiatal, idősebb, anya, lánya, teljesen mindegy. Itt van tőlem balra, nektek jobb egy karácsonyfa. Ez a karácsonyfa arról szól, amiről ez a duett, a szeretetről. Arról, hogy a dalnak ereje van. Arról, hogyha összejövünk ti meg mi, és eltöltünk néhány órát, annak legyen értelme. Én kívánok ezzel a dallal magamnak, nektek és minnyájatoknak kellemes karácsony, mert ők már karácsonyoztak velünk. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Varga Szilvia és Mészáros Mónika következik, Tóth Marianna és Pálikó Péter pedig felkészül.